Nem volt könnyű az utolsó Malév repülőt elindítani a Liszt Ferenc nemzetközi reptérről, mivel a felszámolás alatt álló vállalatnál már a telefonokat is kikapcsolták. Ilyenkor ugye sokkal nehezebb felkészülni, mert régen ugye a navigáció még működött, itt mindent előkészített itt nekünk. Az üzemanyagot a felszámolási biztos jóváhagyásával tölthették be a gépbe. A DAS 8Q400-as gépet a Malév dolgozók egy csapata búcsúztatta. Az utolsó felszállás különlegessége, hogy a kapitány Leposa Attila mellett lánya, Leposa Edina másodpilóta teljesített szolgálatot. Az utolsó az mindig nehéz. Tehát nem könnyű ezt feldolgozni, főleg így, hogy 44 éve kezdtem repülni, ebből 32 a Malévnél. A családi repülés nagyon fontos volt a légifamília számára, hiszen valószínűleg ez az első és egyben az utolsó alkalom, hogy apa és lánya együtt vezetnek egy utasszállítót. Lehet, hogy az utolsó közforgalmú repülése édesapámnak, és én ülhetek mellette, ez egy hatalmas dolog. A gép magyar idő szerint 15:30-kor hagyta el a légteret, tiszteletkörrel búcsúztak. A repülő Norvégiában landol, ahol a tulajdonos majd újra bérbe adja. Ezek a gépek 2008 óta teljesítettek szolgálatot, mostanra váltak megszokott és jól használható tagjaivá a megszűnő magyar légiflottának. Földjáknak, akik most hallgatnak minket, egy hadd énekeljek egy sort.